Az előző bajnokság felénél a negyedik helyen állt a megyei első osztály tabelláján a Tarpai futballcsapat. A tavasz már kevésbé volt sikeres Máton István együttese számára, így végül 12 győzelemmel, 4 döntetlennel és 14 vereséggel a 9. helyen zárta a szezont a Beregi Gárda. Három játékos már bajnokság közben távozott a csapattól külföldi munkavállalás miatt, rajtuk kívül Kanusz Béla döntött a váltás mellett. Helyükre érkezett Gárihár Fehérgyarmatról, Fejes János Vásárosnaményból és visszatért Sényőről Lakatos Bence. A szakmai munkát továbbra is Máton István irányítja. Csináltunk egy jó őszt, ami talán egy kicsit kifutott volt ahhoz képest, amit vártak tőlünk. Ehhez képest a tavasz az csalódás volt. Összességében olyan helyen zártunk, amit előzetesen lehetett várni a csapattól. Azért próbáltunk most inkább olyan minőségi játékosokat igazolni, akikkel azért ettől a 9. helytől előrébb lehet lépni. Nem titok, hogy szeretnénk még egy-két posztra igazolni, hogyha sikerül, majd ennek tükrében tudjuk meghatározni a pont célkitűzést. Szeretnénk azért az első hatba odaérni, és nem titok, hogy azért nem térünk rá arról az útról, hogy minél több fiatalt beépíteni a felnőtt csapatba. Már tavaly is játszottak ebből az akadémiáról kikerülő fiatalok közül. Nyilván ez azért nehéz, mert 13-14 évesen a legügyesebb játékosokat mindig elviszik az NB1-es utánpótlás klubok, de azon dolgozunk, hogy minél többen tudjanak oda kerülni. Már most a nyári felkészülést is úgy kezdtük, hogy az U19-es csapatból 2 játékos, az U17-es csapatból pedig 4-en a felnőttek kezdték a felkészülést. A megyei első osztályban Tarpa az egyetlen csapat, amelyik villanyfényes meccsen fogadja ellenfeleit. Mi szeretnénk, hogyha ez folytatódna. Vannak csapatok, akik ettől idegenkednek. Volt már olyan csapat is, aki elsőre azt mondta, hogy hát nem tudják, viszont mikor villanyfénybe játszottak, akkor azt mondták, hogy ilyen élményben még nem volt részük. Én továbbra is azt mondom, csak ismételni tudom önmagamat, mindenkinek csak ajánlani tudom, hogy próbálják ki. Biztos, hogy tetszeni fog nekik, nagyon jó hangulata van, és nem biztos, hogy minden megyei játékosnak megadatik majd az, hogy villanyfénybe játszom bajnoki mérkőzést. A megyei első osztályban augusztus 2. hétvégén rajtol a bajnokság. A Tarpa addig felkészülési meccsen a Kölcse, a Kótaj, az Újfehértó, a Bozsiku 19 és a Nagyecsed ellen lép még pályára.